Amen. Que le nom du Seigneur soit béni. Ce matin, je voudrais aborder un thème Ma reggel egy olyan témáról szeretnék beszélni, amiről nem szoktunk gyakran szót ejteni, de hát maga Jézus hozta be ezt a témát, és ő maga képviselte ezt. Nézzük a Márk evangélium a 16. fejezetét, 17-18-as vers, mindjárt látni fogjátok a képernyőn is. Itt Jézus azokról a jelekről beszél, amelyek a hívőket követik. Melyek ezek? Az első, az én nevemben démonokat űznek. Második jel, új nyelveken szólnak. Harmadik jel, ha valami halálost isznak, meg nem árt nekik, kígyókat vesznek föl, betegekre vetik kezeiket, és meggyógyulnak. Hát ezek a jelek követik azokat, akik hisznek. És ki az, aki elhiszi ezt? Tegye fel a kezét. Ki az, aki hiszi, hogy Jézus Krisztus tegnap, ma és mint örökké ugyanaz? Hát akkor nekünk szól ez az ige ma reggel. Az én nevemben démonokat űznek. Jézus mondta ezt a hallgatóságának, hogy a belévetett hit által hatalmat kapnak majd olyan szellemi lényeken, a láthatatlan világban, és ezért ki fogják tudni majd űzni ezeket a lényeket. Ezek azért ne felejtsük el, hogy angyalokról van szó, akik korábban Isten jelenlétében voltak. Nagyon intelligens lényekről van szó. Rendkívül hatalmas erejű lényekről. És mégis azok, akik hisznek ő benne, azok hatalmat kapnak ezek fölött, a szellemi lények fölött, a láthatatlan világban. Amikor Jézus azt mondta, hogy démonokat fogunk kiűzni, akkor azzal azt is kifejezte, hogy ez teljesen valós ez a világ. Annyira valós, mint a melletted ülő ember. Tehát annyira valóságos, mint az, az a fizikai tárgy, amit meg tudsz fogni. Tehát attól, hogy nem látod, attól még valóságos. És néha megnyilvánul. Nem csak akkor nyilvánul meg, amikor hatalmat veszünk fölöttük, a démonok megnyilvánulhatnak különböző módokon, különböző alkalmakkal. Nem felejtem el azt a hétvégét, amit ilyen ifjúsági hétvégét tartottunk Németországban. Akkor még mi is fiatal házasok voltunk a feleségemmel, 2 gyerekünk született meg akkor, Sarah és Jonathan. Hát, amikor odaértünk arra a helyre, fogadtuk a fiatalokat, akik különböző helyekről érkeztek. Aztán már elég késő volt, feleségem Dominik azt mondta, hogy ő elmegy lefeküdni, és el is ment, a gyerekeket is lefektette. És aztán ő maga is lefeküdt a szobánkban. Én meg még ott maradtam, hogy fogadjam az érkezőket. Aztán, mikor mindenki megjött, akkor nagyon örültem, hogy milyen szép hétvégének nézünk elébe, és akkor én is bementem a szobába. Aztán lefeküdtem, de még nem aludtam el akkor, tehát még fent voltam. Egyszer csak, hirtelen azt látom, hogy kinyílik a szoba ajtaja, pedig előzőleg én magam zártam be egyébként előtte, de kinyílt az ajtó. És ahogy kinyílt a szoba ajtaja, egy olyan nyomás jött be, lépett be a szobába. Tudjátok, vannak dolgok, amit csak akkor tudsz megérteni, ha megélted. Borzalmas nyomást éreztem.
és ilyen szorongás, nyugtalanságra terült rajtam, sőt, nehéz légzés. Ezzel azt akarom mondani, hogy az, ami akkor történt, ez fizikai is volt egyben. És látom, hogy belépett egy lény. Félig állat, félig ember volt ez a lény. Elég érdekes, mert egyszer Johannes Samlitzer barátommal beszéltem Ausztriából, és ő elmondta, hogy Ausztriában van egy olyan szellem, amit leszoktak rajzolni, és az főleg ilyen karneváli időszakokban szokott megnyilvánulni ez a szellem, de le is rajzolták, és összehasonlítottam ezt a rajzot azzal, amit láttam, és felismertem, hogy hát én is ezt a lényt láttam évekkel korábban. Az volt a furcsa, hogy a feleségem és a gyerekeim aludtak, és amikor ez a lény, ez a teremtmény belépett a szobába, akkor hirtelen rajtam volt ez a borzalmas nyomás, és a kislányom, a Sarah, aki aludt, egyszer csak felült az ágyban, kinyitotta a szemét, és elkezdett üvölteni. Úgyhogy hatalmat vettem a gonosz szellem fölött, és Jézus nevében megparancsoltam neki, hogy menjen ki erről a helyről, hagyja el ezt a helyet. És azonnal kiment ez a teremtmény, bevágta maga mögött az ajtót, a kislány meg visszafeküdt, és aludt tovább, mintha mi sem történt volna. És azután ez a hétvége, amit megélt, egy csodálatos hétvége volt. Isten megszabadított embereket. Van, aki újjászületett, voltak, akik újjászülettek, vagy betöltekeztek Szent Szellemmel, de egyértelmű, hogy előtte volt egy konfrontáció. Kedves testvérek, a szellemi világ valóságos. Hadd mondjak el még egy analógiát ezzel kapcsolatban. A vírusokat sem látjuk szabad szemmel, ehhez mikroszkópra van szükségünk. Ettől még mindenki egyetért abban, hogy bár nem látjuk a vírusokat, mégis befolyásolnak bennünket. Sőt, 2 éve a vírusok miatt maszkot kell hordanunk. És az egész gazdaságot és az egész földet nagy nehézségekbe sodorta egy olyan vírus, amit nem látunk. Azt, hogy valamit nem látsz, az nem jelenti azt, hogy attól az nem is létezik. És ugyanilyen a szellemvilág is. És mit mond Pál apostol erről, Efezus 6:12-ben? Mert nem vér és test ellen van nekünk tusakodásunk, vagy harcunk, hanem a fejedelemségek ellen, a hatalmasságok ellen, ez élet sötétségének világbírói ellen. Engem nagyon meglepett, erről már korábban beszéltem, amikor Benjamin kórházba került, volt ott egy ápolónő, aki hát olyan emberek között pszichiátrián dolgozott, ugye olyan emberekkel dolgozott, akiknek elmezavarral küzdöttek, és akkor egyszer félrehívott engem, mikor ott voltam a kórházban, és azt mondja, nem gondolja ön, hogy bizonyos gonosz erők próbálják megölni önt vagy a családját? Tehát ő ezt azért mondta, mert olyasmit látott Benjamin esetében, amit másoknál nem tapasztalt, hiszen ott súlyos elmezavarral küzdő embereket ápoltak. És aztán mégis egy olyan nyelvezetet használt, amit nem szoktak az orvosok, meg a tudományos világ nem szokott használni. Tehát tényleg valóságos a szellemvilág. Paradox módon számomra úgy tűnik, hogy sajnos a sötétség egyre nagyobb hatást gyakorol a mai társadalomra. És egyre világosabban látjuk ennek a hatásait. A démoni aktivitás, és minél inkább növekszik,
a démoni aktivitás a gyülekezetben, annál kevesebbet beszélünk erről. Persze bizonyos helyeken olyan sokat beszéltek erről, hogy tulajdonképpen el is túlozták. Bizonyos helyeken a teológia is, tehát a démonológia olyan fontos szerepet kapott, hogy már azt mondták, hogy az ember már nem is felelős semmiért, minden az ördög műve. A fogszúvasodáson van, kiukadt a fogam. Ja, az ördög az. Én meg azt mondanám neked, hogy figyelj, ha kiukadt a fogad, menjél a fogorvoshoz. Ó, baj van a kocsimmal, leeresztett a kerekem, az ördög támad. Tehát így mindent egy kalap alá vettek, és tulajdonképpen ez egyfajta karikatúráját adja a szellemvilágnak, és emiatt bizonyos emberek ezt teljesen elutasítják. Látjátok, ez is az ördögnek a ravassága. Mert az ördögnek két célja van. Vagy az, hogy azt hitt, hogy az nem is létezik, vagy pedig annyira eltúlozza a dolgokat, hogy ezzel hitelteleníti őket. Tudjátok, jó pár olyan gyülekezet van, amelyek már nem beszél arról, hogy vannak démonok, meg hogy ki kell őket űzni. És pedig a démonok a hívők között is munkálkodnak. Sok gyülekezet azt szeretné, hogy elfogadja őt a társadalom, és arra gondol, hogy ha démonokról beszélne, akkor azt gondolnák, hogy valami középkori babonaságba csúszott vissza. De mindegy, hogy hogyan közelítesz ehhez a témához, attól még a szellemi világ valóságos, és a démonok is valóságosak. De Jézus azt mondta, hogy ő hatalmat adott nekünk fölöttük. De csak afelett van hatalmad, aminek tudatában vagy. Csak afelett van hatalmad, amivel számolsz. Nagy hatást tett rám a gadarai megszállott története. Ugye próbáltak ennek az embernek is segíteni, próbáltak önmagától is megvédeni, meg a többieket is megvédeni tőle. Ugye nagyon erőszakos volt, és így ezért megláncolták a megszállottat, de a démonokat is leláncolták vele együtt. Próbáltak valami megoldást találni. Ugye leláncolták láncokkal. Nem próbáltak valami megoldást találni. Milyen rossz megoldást mondhatnátok, de hát nem volt a kezükben más módszer. Én meg úgy gondolom, hogy manapság az embereket már nem lánccal kötözik meg, fizikai láncokkal, hanem kémiai láncokkal, vegyszerekkel. Vannak emberek, akik be vannak gyógyszerezve. Volt egy nagyon kedves nőtestvér, aki kezelte Benjamint, pszichiáter, orvos. Azt mondta, Samuel, vannak lelki betegek, lelki eredetű betegségek, amiket gyógyszerekkel kell kezelni. De azt mondja nekem, vannak viszont olyan betegségek, amelyeknek szellemi háttere van, és ezeket csak Jézus nevében lehet kezelni, ki kell űzni ezeket a szellemeket. Nem szabad mindent összezavarni, mindent egy kalap alá venni. Vannak olyan betegek, akiknek lelki eredetű a betegsége. Nem feltétlenül démoni eredetű. Tudjátok, hogy bizonyos gyógyszerekre fel van írva, hogy mellékhatásként hallucinációt okozhat. De ezek a hallucinációk, ezek nem szellemi eredetűek, hanem lelki eredetűek, vagy kémiai eredetűek. Vannak dolgok, amit nem értünk még az agyműködéssel kapcsolatban is, annyira komplex ez a terület. Ezért fontos, hogy ne veszítsük el a józan eszünket. És különbséget tegyünk. Nem kell mindenhol, minden bokorban az ördögöt látni. Nem mondta azt Jézus, hogy űzzük ki az ördögöt onnan, ahol nincs. Hogyha azt mondod nekem, hogy fogszúvasodás démon kínoz, én erre azt mondom, menj el a fogorvoshoz. Azt mondod, hogy büdös vagyok, és ez egy démon okozza ezt. Szerintem meg csak le kéne zuhanyoznod. Nagyon sok zavar van ezzel kapcsolatban, és ez hitelteleníti ezt a területet. Mégis szeretnék ma délelőtt arról beszélni nektek, hogy attól, hogy eltúlozták ezt a dolgot, attól még akkor is létezik a szellemvilág. És mégis van egy jó hír ezzel kapcsolatban. Isten igéje azt mondja, hogy Jézus azért jött a földre,
hogy az ördög munkáit lerontsa. Ezért tapsoljuk meg az Urat. Azért jött, hogy az ördög munkáit lerombolja. És ha interneten néztek minket, nektek is mondom, hogy Jézus Krisztus azért jött, hogy az ördög munkáit lerombolja. Az ördög kivettetett a mennyből, Isten jelenlétéből, de Isten maga is testet öltött Jézus Krisztusban, az ő fiában, és legyőzte az ördögöt saját királyságában, itt a földön. Tehát a mennyben is legyőzetett, kivettetett, de a földön is legyőzetett. Jézus Krisztus halála által mindenkinek az életében. Ezért hatalmunk van. Természetes szinten egyáltalán nincs hatalmunk a démonok fölött. Természetes szinten nincs semmiféle hatalmad. De Krisztusban, a benned élő Krisztus által és az ő szelleme által hatalmat vehetsz fölöttük. Ezért mondja azt Jézus, hogy azokat, akik hisznek, ilyen jelek követik. Az én nevemben démonokat űznek. Máté 10:1-ben mit olvasunk? És előszólítva a 12 tanítványát, hatalmat adott nekik. Hatalmat ad neked Isten. Isten hatalmat ad neked, képességet ad neked, egy olyan képességet, ami nem egy természetes fizikai képesség, tehát hatalmat adott nekik a tisztátalan szellemek felett, hogy kiűzzék azokat és gyógyítsanak minden betegséget és minden erőtlenséget. Ez mindenkinek szól, aki hisz. Aki hisz. Hisz itt valaki ebben a teremben? Kezeket fel. Tehát akkor nektek is szól ez az ige. Majd erre még visszatérünk, hogy mit jelent hinni. Mert hogyha ennyire sok kereszténynek ennyire kevés hatalma van, akkor lehet, hogy ott azzal van a probléma, hogy nem igazán értjük, mit jelent hinni. Én már gyerekkorom óta megtapasztaltam ezt, hogy van szellemvilág. Nem kellett démonűzőhöz mennem ahhoz, hogy tudjam, hogy ez létezik. Kisgyerekkorom óta testvéreimmel együtt úgy nőttünk fel, olyan családban nőttünk fel, ahol rendszeresen volt ilyen szellemi konfrontáció. Láttam, hogy bejönnek a házunkba emberek, akik megkötözötten jöttek be, és szabadon távoztak. Rendkívüli dolgokat éltünk át. Láttam ezt a szüleim életében. Ez része volt a mindennapi életünknek, a keresztény életünknek. Ez a szellemi életünknek része volt, hogy tudatában voltunk annak, hogy van egy láthatatlan világ, amely fölött hatalmat kaptunk. De ez a láthatatlan világ hatást gyakorol, és rombol, és tönkretesz. Soha nem felejtem el azt a hölgyet, aki eljött egyszer hozzánk. Ezt már elmeséltem, ezt a történetet, de rám olyan nagy hatással volt, hogy most már lassan, hogy is mondják, a harmadik kor, ez a 60 éves kor franciául, harmadik kor, így mondják, ugye? Nem szép, nem? Miért mondják ezt így? Claude. Szerintem adjunk ennek egy másik nevet. Tehát közeledek akkor a szép korhoz, mondjuk így. Szóval, ugye annyira előttem van, mint a tegnap történt volna, eljött hozzánk egy hölgy, aki morgott. Tehát eljött a szüleimhez, ott morgott, egyébként svájci volt, a svájci barátainknak szeretném mondani, hogy sok mindenben lehettek semlegesek, de a szellemvilágban nincs semlegesség. Papa Jean beszélgetett vele, imádkozott is vele, de továbbra is ilyen nagyon furcsán, morgó hangokat adott. És ez a gyerek ezt látja, az nagy hatással van rá. És egyik gyerekeim szokták mondani, hogy amikor ilyesmiről beszélek, akkor szóljál előre, hogy a gyerekeket vigyék el a gyerekfoglalkozásra, mert a gyerekkorunkban olyasmiket láttunk, amiket lehet, hogy nem kellett volna, és azóta is hatással vannak ránk, úgyhogy ha van itt gyerek, akkor kérlek menjetek el a gyermekfoglalkozásra. Tehát visszatérek a történethez.
És már úgy eltelt a nap, késő délután, azt mondja Papa Jean, hát nem engedhetjük, hogy ez a nőtestvér így menjen el innen, így maradjon. Már kezdtem nyugtalankodni. Fú, ez nem hangzik jól. És erre azt mondja a nőtestvérnek, kedves testvérem, itt fogsz aludni nálunk. Aha. Akkor gyorsan kiszámoltam, várjál, hány szabad ágy is van otthon? Nem volt túl sok. Nincs is szabad ágy. Úgyhogy kedves Papa Jean, aki annyira szerette ezt a nőtestvért, felém fordult, meg a testvérem felé, és azt mondja, fiúk, azt mondja, hú, akkor majd a ti szobátokban fog aludni, ez a nőtestvér, ti meg majd egy ágyban aludtok, és egyikőtök átadja neki az ágyát. Hát ez nem egy jó ötlet. Nem jó ötlet ez egyáltalán. Oké, hogy ő Suzanne mama mellett alszik, aki szintén morgolódik egy kicsit, mert horkol, az rendben van. És tényleg ez volt. Tehát nem egy ágyba fektettek velünket vele, hanem... Ne értsétek félre, látjátok már is zavar van. Tehát egy szobában voltunk. Ott feküdt a testvérem ágyában, és olyan kegyelemben részesült az öcsém, hogy ő már hamarabb belefeküdt, és el is aludt. És így morgott az asszony. Olyan erősen a Dániel testvéremet soha nem szorítottam, mint akkor ott az ágyban. A következő alkalom, hogy valakit így szorítottam, az a nász éjszakámon volt, és ez a nő meg ott morgott, én meg mondom, jaj. Úgyhogy aztán a végén, az éjszaka közepén ki is mentem a szobából, bementem a szüleim szobájába, és az éjszakát ott töltöttem, a szüleim ágyának a ágyánál, kedves Papa Jean mellett, ott feküdtem a szőnyegen az ágyuk mellett, annyira féltem. Ha ennyi lenne ez a történet, akkor a végén azt is mondhatnátok, hogy ezt a szegény Samuelnek sokkot okozott az apja. Lehet, van benne valami, de most már helyreálltam belőle. A következő napon viszont azt láttuk, hogy ez a nő hatalmas szabadulást élt, tehát kimentek belőle a démonok. És úgy ment el, hogy az arca ragyogott. Ez a nő, aki onnan elment, nem ugyanaz volt, mint aki odajött. Dicsőítette Istent. Nem, semmi morgáns nem volt. Szabad volt. Szabad volt. Tehát gyerekkorunk óta láttunk ilyeneket, így döntünk fel. Ma délelőtt akkor az első pontom az lenne, hogy kik a démonok. Hogy a háborúban fontos, hogy az ember ismeri az ellenséget, hogy milyen hatalma van, milyen stratégiája van, minél jobban ismered az ellenségedet, minél jobban ismered a hatalmát, minél jobban ismered a stratégiáját, annál jobban tudsz harcolni ellene. Amikor Sátán kiüzetett Isten jelenlétéből, akkor magával ragadta az angyalok egy részét, Jelenések 12:7-től. És az égben viaskodás volt, harc, háború volt a mennyben. Látod, még a mennyben is van háború. Mihály és az ő angyalai viaskodtak a sárkánnyal, harcoltak a sárkánnyal, és a sárkány is harcolt, és az ő angyalai, de nem vehettek diadalmat, nem tudtak győzni, és az ő helyük sem találhatott többé a mennyben. És vettetett a nagy sárkányom, a régi kígyó, aki neveztetik ördögnek és sátánnak, ki mint az egész földet kerekségét elhitette, vettetett a földre, és az ő angyalai is ővele levettettek. Látjátok, itt vannak ezek a bukott angyalok. Az eredeti állapotukból levettettek, és ők a démonok. A démonok azok az angyalok, akik korábban Isten jelenlétében voltak, és akik kivettettek a mennyből, levettettek a földre. 2 Péter 2:4-ben mit olvasunk? Mert ha nem kedvezett az Isten a bűnbe esett angyaloknak, hihetetlen, nem? Hogy a mennyben tudtak vétkezni az angyalok. Ebből
megérthetjük, hogy a mennyben semmilyen bűnnek nincs helye, hanem mélységbe taszítva, a sötétség láncaira adta őket, hogy fenntartassanak az ítéletre. Júdás 1.6-ban pedig azt olvassuk, hogy és az angyalokat is, akik nem tartottak meg fejedelemségüket, nem becsülték meg a fejedelmi méltóságukat. Te keresztényként megőrzed azt a fejedelmi méltóságot, amit kaptál. Testvérek, vajon mi megbecsüljük ezt a méltóságot, amit kaptunk, amire elhívattunk? Tehát nem becsülték meg, nem tartották meg fejedelemségüket, hanem elhagyták az ő lakóhelyüket, a nagynap ítéletére örök bilincseken, sötétségben tartotta. Hadd mondjam el, hogy a bukott angyalok természete szöges ellentétben áll a mennyei angyalokéval. Mit akarok ezzel mondani? Az angyalok Isten szolgálatában vannak az emberek javára. A démonok az ördög szolgálatában vannak az emberekkel szemben. Az angyalok tiszták és szentek, a démonok pedig tisztátalanok és erőszakosak. Az angyalok Isten hatalma alatt vannak és szolgálják az embert, a démonok pedig sátán hatalma alatt vannak. A céljuk pedig az, hogy tönkretegyék az Isten képére teremtett embert. Ha még nem ismered az írásokat, akár hiszel ebben, akár nem, ez az egész ez nem változtat semmit ezen. Az olyan, mintha azt mondanád, hogy a Covid nem létezik. Hogyha elérte őket, hiába tagadták, akkor is megbetegedtek. Hiába tagadod. A valóságot ezzel nem tudod megváltoztatni, csak annyi, hogy amikor téged is elér, akkor nem tudsz hova fordulni segítségért. Nem, mert ez egy teljesen valóságos dolog. Hatalmasak, kísértőek, gonoszak, erőszakosak, és befolyásolják az emberi társadalmat. És akkor most ez a második pontom, hogy mi a következménye a démonok jelenlétének. Nézzük meg néhány ilyen következményt. Most az igére támaszkodom ezzel kapcsolatban. Nagyon nagy alázattal szeretnék erről beszélni. Azért, mert a szellemvilágról beszélünk. És nem feltétlenül tudunk mindent erről. Ezért alázattal kell megközelíteni ezt a témát. Tehát ezért arra kell támaszkodnunk, amit az ige mond. A démonok okozhatnak betegségeket. Szeretném, ha megértenétek, amit mondok. Nem azt mondom, hogy minden betegség démoni eredetű, nem minden betegséget okoznak démonok. Annyiszor láttam, hogy így leegyszerűsítették a dolgokat, és ezzel hiteltelenítették Isten igéjét. Igen, de a démonok tényleg okozhatnak betegségeket. Ott van a 18 éve meggörnyedt asszony. Krisztián, hogyha itt vagy a teremben, el tudnád gyorsan mesélni ezt a bizonságodat? De most felolvasom az igét, Lukás 13-11, és íme volt ott egy asszony, akiben betegségnek szelleme volt 18 éve, és meg volt görbedve, meggörnyedt, és egyáltalán nem tudott felegyenesedni. Mit csinálnánk ma egy ilyen asszonnyal? Elküldenénk az orvoshoz, elküldenénk a gyógytornászhoz, elküldenénk vizsgálatokra, megröntgeneznénk. Az a baj, hogy ennek a betegségnek más volt a gyökere. Szeretném, Krisztián, hogyha röviden elmondanád, amit Algériában átéltél. Egy nagyon kis gyülekezetben szolgáltam Algériában, a hegyekben, és miközben prédikáltam, két asszony jött be a kis terembe hátul, beléptek a terem hátulján, és leültek a hátsó sorba. Rajtuk volt a nikáb, muzulmánok voltak. Az egyikük idősebb volt, másik fiatalabb. Aztán a pásztor odajött hozzám, és odasütte a fülembe, hogyha befejezted a prédikációt, akkor menj hátra és imádkozz ezért a két asszonyért, mert most először vannak itt a gyülekezetben. Az volt a furcsa, hogy mindketten nagyon meg voltak hajolva, meg voltak görnyedve, főleg az idősebb, aki nagyon-nagyon mélyen
meggörnyedve járt. És amikor befejeztem a prédikációt, oda mentem hozzájuk. A fiatalabb asszony ott ült az utolsó sorban, és amikor oda mentem, hogy imádkozzak érte, felugrott, odaugrott a terem közepére, és vonaglani kezdett, mint egy kígyó. Hatalmat vettem, nem értem hozzá, és parancsoltam Jézus nevében, a szemei is kifordultak, csak a fehérjét lehetett látni, olyan volt, mint egy halott. Az emberek megdöbbentek, én is. És a mellette lévő hölgy, az édesanyja, megrenegott rettenve. Oda mentem az idősebb asszonyhoz, rátettem a fejére a kezemet, elkezdtem érte imádkozni. És a mellettem lévő emberek ugyanazt hallották, amit én. Hallottak. Valami recsent, mint egy ilyen száraz fa. És egyszer csak az idős nő fölkelt, fölegyenesedett, ugyanolyan egyenesen állt, mint te vagy én. És elkezdett üvölteni, kiabálni, örömében, mert Isten szelleme megérintette abban a pillanatban. És néhány pillanat múlva elszabadult, ott mindenki elkezdett dicsőíteni, énekelni, dicsőítették az Urat. És a fiatal nő még mindig ott volt a földön, senki nem foglalkozott vele, egyszerűen csak oda mentem hozzá, megfogtam a kezét, és azt mondtam, hogy Jézus nevében kelj fel. Fölkelt, szemei visszaálltak a normál pozícióba, teljesen meggyógyult, és fölegyenesedett ő is. Évek később, mikor visszatértem oda, fogadtak ott egy delegáció fogadott a repülőtéren, ott volt a pásztor, meg páran onnan a faluból. Azt mondja, Krisztián, kiürült a mecset a faluban. Most már mindenki a gyülekezetbe járt. Mindenki átment a gyülekezetbe. Halleluja. Milyen csodálatos, nem? Egy démoni erő miatt volt meggörnyedve ez az asszony. És mikor kimentek belőle a démonok, akkor fel tudott állni. Én is elmesélek egy történetet. Szenegálban jártam szolgálni. Nem tudom, néztek-e most minket, főleg Jokel barátom. Volt ott egy vakasszony. Amikor elkezdtünk imádkozni érte, akkor a démonok kezdtek megnyilvánulni. Az volt az érdekes, hogy ahogy a szellem, amikor elhagyta őt ez a szellem, tényleg egy óriási harc zajlott, mikor elhagyta őt a szellem, akkor újra látott az asszony. De amikor visszajött a szellem, akkor megint elvesztette a látását. Úgyhogy harcolnunk kellett. Egész addig, amíg teljesen meg nem szabadult, és amikor megszabadult, akkor látott. Testvérek, nem minden betegség démoni eredetű, de van, amikor démoni eredetű az a betegség. Akkor mindegy milyen gyógyszert szedsz, semmi értelme. De az sem jó, ha valaki abba hagyja a gyógyszerek szedését, akinek fizikai eredetű problémája van. Ezért fontos, hogy ne kapkodjunk össze-vissza, hanem helyesen ítéljük meg, hogy mi a háttere egy ilyen problémának. Miben nyilvánul meg a démoni jelenlét? Az, hogy ők is képesek természetfeletti ajándékokat adni. Van, aki néha ilyeneket hallok, hogy a nagymamám ajándékát kaptam meg. Nem vagyok benne biztos, hogy ez tényleg a nagymamád ajándéka volt. Sőt, időnként a nagymamák néha csoportosan utaznak, nincsenek egyedül. Az Akcsel 16-16-ban aztán szeretném, hogyha a videót elő tudnátok készíteni. Köszönöm, Liza, hogy előkészíted. Akcsel 16-16. Történt pedig egyszer, hogy amikor az imádkozás helyére mentünk, egy szolgáló leány jött velünk szembe, akiben jövendőmondó szellem volt, és jóslásával nagy hasznot hajtott gazdáinak. Tehát ez az asszonynak jövendőmondó ajándéka volt, és ebből gazdagodtak meg a gazdái. De amikor hatalmat vett fölötte Pál apostol, a jövendőmondó szellem fölött, aki a nőben volt, akkor ez a jövendőmondó ajándék eltűnt. Szeretném, hogyha megnéznétek ezt a rövid kis bizonyságot, amit a Zurba testvérnő fog elmondani. Csak annyit szeretnék elmondani, hogy ezt a bizonyságtételt sokkal részletesebben is megtekinthetitek az egyik péntek esti On s'y retrouve
találkozunk videóban. Minden akkor kezdődött, amikor még kislány voltam. Egy régi házban laktunk, ahol több lakás volt. Lakott ott egy öreg hölgy is, aki varázslással foglalkozott. A lánya becsalt a lakásába. Ez az asszony már régóta ágyhoz volt kötve. Oda mentem az ágyához, az asszony megragadott, és úgy éreztem, hogy valami átmegy rajtam valami energia, és az egész életem onnantól kezdve fenekeskül felfordult. Mindenhol árnyakat láttam, hangokat hallottam, hirtelen elkezdtem a tarot kártyavetés iránt érdeklődni, és egyszerűen onnantól kezdve meg tudtam mondani a jövőt. Viszont lelkileg és fizikailag is egyre jobban leromlottam. Meg tudtam mondani a szüleimnek is, meg a környezetemnek is, hogy mi fog velük történni a jövőt. Tehát jövendőmondást gyakoroltam, bár volt más foglalkozásom is. De ez a jövendőmondás egyre nagyobb területet foglalt el az életemben, és a lelki állapotom és a fizikai állapotom is egyre jobban leromlott. Annyira kétségbe voltam estve, hogy már öngyilkosságot fontolgattam, és akkor a sógorom, aki keresztény volt, felhívta arra a figyelmemet, hogy én nem Istent szolgálom, pedig én úgy gondoltam, hogy Istent szolgálom ezzel. Figyelj, tudtad, hogy amit teszel az utálatosság Isten szemében? És felolvasta nekem az 5 Mózes 18:10 a Bibliájából. És akkor valahogy megnyílt a szemem. És akkor rájöttem, hogy miért látom ezeket az árnyakat. És akkor jöttem rá, hogy én nem Istent szolgálom. Persze valamilyen módon szerettem Istent, bár még nem ismertem, de én igazából az ördögöt szolgáltam. Keresztények akkor imádkoztak értem, egy héten keresztül böjtöltek és imádkoztak értem, aztán elmentem hozzájuk, és ott meggyógyultam Jézus, ott megszabadultam Jézus nevében. Annyi éven keresztül voltam rabszolga, de megtanultam Jézust, azt a hatalmas Istent, aki hűséges, és aki képes megszabadítani az embereket az okkultizmusból és minden veszélyes démontól. Legyen áldott az Úr neve. Annyira örülünk, mert tudjuk, hogy az Úr él. A démonok csodákat is tehetnek, ez egy másik megnyilvánulásuk. Gyakran nyugtalanít engem, hogy a keresztények a csodák után futnak. Szeretném elmondani, hogy a mi szerepünk az az, hogy Jézus Krisztushoz ragaszkodjunk, nincs és semmi máshoz. Nézzétek a 2 Tesszalonika 2:12, mert ennek a törvény tiplónak az eljövetele a sátán munkája, a hazugság minden hatalmával, jelével és csodájával, és a gonoszság mindenféle csalásával azok számára, akik elvesznek, akik nem szerették az igazságot, hogy általa üdvözüljenek. Nem szerették az igazságot, amely megmenthette volna őket. Mivel csábította el őket? Jelekkel, hazug jelekkel és csodákkal. És az idők végén ezek ebből egyre több lesz, de már most is vannak ilyenek. Az egyiptomi mágusok és varázslók, nekik is volt hatalmuk, ugye? Botjaikat kígyóvá változtatták. Fogták a kezükben lévő botot, eldobták, és ez kígyóvá változott. A vizet borrá változtatták, vagyis, vérré. Tehát egy bizonyos pontig ők is el tudtak menni. Aztán eljött egy olyan pont, ahonnan már nem tudtak, azt már nem tudták követni, odaig már nem tudtak eljutni. Mert a sátán csak teremtmény. Ő nem képes, ő nincs egy szinten azzal az Istennel, akit mi imádunk és szolgálunk. Ugyanúgy az ő szolgái sincsenek egy szinten az Isten szolgáival. De tudjátok azt, hogy nem minden csoda van Istentől, és fontos, hogy képesek legyünk szellemileg megkülönböztetni a kettőt. A démonok hamis tanításokat is behozhatnak. 1 Timóteus 4:1, a szellem pedig világosan megmondja, hogy az utolsó időkben némelyek elszakadnak a hittől, mert megtévesztő szellemekre
és démoni tanításokra hallgatnak. Tehát vannak démoni tanítások. Vannak olyan teológiai, vagy olyan, vannak olyan tanítások, amik gyakorlatilag démonoktól származnak. Az ördög olyan, mint egy sakkjátékos, aki már előre tudja, hogy mi lesz a következő, meg a harmadik, negyedik lépés, tehát előre gondolkodik. Ilyen a hamis tanítás is. Ez eleinte nagyon hasonlít az igaz tanításhoz. De ez olyan, mint hogyha húznál egy, nem tudom, húztatok-e már ilyen hosszú egyenes vonalat valaha, de hogyha ettől az egyenestől 1 milliméterrel vagy 2 milliméterrel eltértek az elején, ugye attól függ, hogy milyen hosszú, milyen távolságra akartok eljutni ezzel a vonallal, de nem fogtok célba érni. Mert az elején a különbség észrevehetetlen. Az ördög először kis dolgokkal kezdi el becsapni Isten népét. Efezusi levélben azt olvassuk, 2:1, titeket is életre keltett, akik halottak voltatok lépteitek és bűneitek miatt. Tehát szellemileg halottak voltatok a bűneitek miatt, amelyekben egykor éltetek világ életmódja szerint. Tehát ennek engedelmeskedtetek, vagy igazodtatok a levegő birodalmának fejedelméhez, ahhoz a szellemhez, mely most az engedetlenség fiaiban működik, tehát ennek engedelmeskedtetek, ehhez igazodtatok. Vannak démoni tanítások, ma is van egy démoni ideológia, ami egyre erősödik a világban. A gender ideológia, démoni ideológia. És ez Isten ismerete ellen emeltetett, hogy tönkretegye azokat az embereket, akik eredetileg Isten képmására lettek megteremtve. Vannak emberek, akik azt hiszik, hogy ők találták ki ezt a dolgot, valami új dolgot találtak ki, de ők valójában egy hatás alatt vannak. Igazodnak a levegő birodalmának fejedelméhez. A múltkor hallgattam a rádiót az autóban, és lesújtott engem az, amit hallottam. Tudjátok, most nemrégen szavazták meg ezt a törvényt, ami megengedő, hogy 12 hétről 14 hétre tolják ki az engedélyezett abortuszt. Mintha ezt senki nem is vette volna igazán észre. Tehát 12 hétről 14 hétre tolták ezt ki. Azt hallottam a rádióban, hogy egy szülésznő, úgy tűnt, hogy írt egy könyvet, amellett érvelt ebben a könyvben, hogy szülésznőket is vonjanak be az abortuszokba, az abortuszt végző csapatokba. Mert ők nagyon jól ismerik, néha még jobban is tudják ezt a részét, mint az orvosok, hogy ott legyenek ebben a csapatban, és a mechanikus abortuszban segítkezzenek. Elmondom, hogy mi az a mechanikus abortusz. Nem akarok részletekbe menni, de a mechanikai abortusz azt jelenti, hogy az embriót, illetve a gyereket kiszívják, kiszippantják az anyamékből. Tudjátok, mi történik ilyenkor? A gyereknek kiszakítják a végtagjait. Kitakítják az egyik karját, az egyik lábát. És hogyha a koponyája már túl nagyra nő, akkor összetörik a koponyáját. Azért, hogy ki tudják szívni a gyereket. És mit mondott ez a nő? Azért én amellett érvelek, hogy szülésznőket vonjanak be az abortuszokba, azért, hogy humánusabb legyen az abortusz. Csak az ördög használhat ilyen nyelvezetet. Egy ilyen rettenetes dologról. Hogyan lehet ezt azt mondani, hogy humánusabb? Milyen humánum van egy gyermek elpusztításában? Milyen humánum van ebben? Annyira lesújtott ez. Eszembe jutott, hogy a fáraó, aki már több ezer évvel ezelőtt azt mondta a szülésznőknek,
hogy öljék meg a héberek fiúgyerekeit. Ha valaki, gratulálok az itt lévő szülésznőknek, az egyik legszebb szakma a világon, hogy életet adtok. Adjatok életet, és tegyetek meg mindent, hogy soha ne pusztítsatok el életet. Mindent tegyetek meg! A démonok bemehetnek emberekbe, kínoszhatják az embereket, erről majd még beszélünk. Ott van a gadarai megszállott esete. Lukás 8:27, amikor partra szállt, a város felől szembe jött vele egy ember, akiben démonok voltak. Már régóta nem vett magára ruhát, és nem házban lakott, hanem sírboltokban. Amikor meglátta Jézus, felkiáltott, leborult előtte, és hangosan ezt mondta: mi közöm hozzád, Jézus, a magasságos Isten fia? Kérlek téged, ne gyötörj engem! Értsétek meg, hogy amikor az ember azt mondja, hogy kérlek téged, ne gyötörj engem, akkor nem az ember beszélt, hanem a benne lévő démonok. Van, aki ezt megkötözöttségnek mondja, hogy démonizáltságnak, vagy megszállottságnak. Talán a démonizáltság közelebb van az eredeti görög szóhoz, de végül is a végeredmény ugyanaz. Ugyanaz a végeredmény, és az a lényeg, hogy kijöjjünk ebből az elnyomásból, és szabadok legyünk. A gadarai megszállott, ma azt mondanánk rá, hogy hát ez egy bolond. Valószínűleg, hogy akkoriban is sokan azt mondták, hát ez bolond, kötözni való bolond. És azért kellett megláncolni. Isten kegyelméből, és azért nagyon hálás vagyok az a megtiszteltetésért és az az örömért, hogy valami hasonlót élhettem meg, persze ez nem volt pont ugyanilyen. Szenegában voltunk, és egy istentisztelet végén, azt gondolom, hogy Thierry Stefán is ott volt még velem aznap, ott voltunk a fiatalokkal, és egy istentisztelet végén odahoztak egy embert, aki bolond volt. Mindenki azt mondta róla, hogy bolond. 5 éve élt már kint az utcán, de tudjátok, hogy Szenegában kint élni az utcán, az nem ugyanaz, mint Franciaországban, vagy Magyarországon. Tehát ott élt kint az utcán, tiszta szakadt volt, koszos, és szakadt volt a ruhája mindenhol. Odaig jutott, hogy poshat vizet itta már a pocsolyából. Nem tudom, el tudjátok ezt képzelni, hogy milyen helyzetben lehetett ez az ember. Befejeztem a prédikációt, meg minden, már fáradtak is voltunk, sok mindent csináltunk aznap, és akkor odahozták ezt az embert. És 2 ember kísérte, minden teljesen szétállt a haja, csak ránéztem, és tényleg látszott, hogy bolond. Hosszú volt a haja, minden irányba szétállt, és mondom, jó, hát imádkozzunk érte. Uram, tudod, hogy milyen fáradt vagyok. Thierryvel együtt imádkoztunk ezért az emberért. Egy egyszerű imát mondtunk el, nem tudtunk többet. Uram, kérlek, könyörülj meg, kegyelmezz ennek az embernek, és szabadítsd meg. Figyeljetek! Nem láttam, hogy az emberek nem láttam, hogy rohangált volna, vagy üvöltözött, vagy földre esett volna, meg nem vonaglott, mint egy kígyó, semmi ilyesmi nem történt. De attól kezdve eszébe tért. Megmosdatták, felöltöztették, megnősült, gyerekei lettek, és a végén ő lett a gyülekezet gondnoka, ott Algériában, Szenegában. Jézus ma is ugyanaz, még mindig ugyanaz. Állatokba is belemehetnek a démonok. Ez biblikus. Belementek a disznókba is. Na, követett az izé engem mindenhova. Tehát belementek a disznókba.
Mi is láttunk ilyesmit. Mondhatok még ilyen bizonságokat? Aldo Benzivel éltük meg a következőt, ő most már az Úrnál van. Egyszer valaki elhívott bennünket, hogy imádkozzunk egy démonizált emberért, aki azonnal meggyógyult, azonnal megszabadult. Azt mondja, ezt látnod kellett volna. A kutya vonyítani kezdett, és addig forgott körbe, órákon át az asztal körül, amíg el nem pusztult. Tudom, hogy az állatvédőknek ez nem tetszik, de ne nekem vesd a szememre, a démonoknak. Tehát egész addig, amíg el nem pusztult. Szerintem nem mindig vagyunk tudatában ennek. És bizonyos területeket is elfoglalhatnak, vagy akár házakat is, vagy befolyást gyakorolhatnak. Volt egy ember, aki elhívott minket, mert össze-vissza mászkáltak a bútorai. Van, aki otthon van. Nem vicces egyébként, mert az ember, ez nagyon félelmetes tud lenni, teljesen megretten az ember ilyenkor. Vannak emberek, akik azt hallják, hogy ilyen lépéseket hallanak a lépcsőn. Tehát ezek démoni jelenlétet jelentenek. A fiatal koromban, soha nem felejtem el, az emberek mondhatják, hogy jó, persze, össze-vissza beszélsz, te itt nincs is ilyen. De ha te ezt megélted, akkor ezt nem vetik el tőled. Mondhatod nekem, mondhatsz nekem, amit akarsz, mondhatod az összes elméletet, amit láttam, azt láttam, és amit megéltem, azt én magam éltem meg. Tehát ott voltam abban a házban, Németországban. Ott voltam a szobában, és egyszer csak hirtelen egy árnyék elment mellettem. Hát nem is tudom, hogy mondjam el. Teljesen megbénultam. Teljesen lebénultam a félelemtől. Gyerek voltam akkoriban. Gyorsan odafutottam a ház tulajdonosaihoz, és kérdeztem, hogy maguk jártak erre? Nem, sose jártunk abba a szobába. Tehát a gadarai megszállott esetén, Márk 5.9.10, és megkérdezte tőle, mi a neved? Az így felelt, Légió a nevem, mert sokan vagyunk. És nagyon kérte őt, hogy ne üzze el őket arról a vidékről. Ezen a helyen, ahol voltak, az volt az ő területük. Szerették a saját területüket. Miért? Mert akik ott éltek, bálványimádók, kicsapongók voltak. És ez a légkör kedvezett a démonoknak. Van olyan légkör, ami kedvez a démonoknak. Figyeljetek arra, amit most mondok. Elég, ha bejön a piszok. A patkányokat oda vonzza a piszok, a kosz, a fizikai világban. De a lelki piszok, vagy kosz, vagy szellemi kosz, ugyanúgy, mint ahogy a fizikai piszok, ahogy vonzza a patkányokat, a lelki, szellemi piszok pedig a démonokat vonzza. Ezt fel is írhatod magadnak, mert ez így van. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy nem kell itt túlozni, tehát nem túlzok, értsd meg. Gyerekkorom óta. Így nőttünk fel. És tudjuk, hogy ez valós, ez a szellemvilág. És megtanultuk megkülönböztetni ezt a természetes világtól. Sok mindent lehetne még mondani. Ajaj, nagyon eltelt az idő. Azt hiszem, akkor itt fogom befejezni. Figyeljetek, na, hogy legyen akkor? Nem láttam, hogy ennyire elment az idő, nem figyeltem. Figyeljetek, akkor majd 2 hét múlva, hogyha
egyet értetek, akkor majd befejezem majd az üzenetet, mert nem az a cél, hogy most megálljunk, hogy tudjátok, hogy mi a démonoknak a természete, honnan származnak. Persze fogok beszélni a stratégiájukról, erejükről, céljaikról, de inkább az a fő célom, hogy megértsétek, hogy Krisztusban hatalmatok van fölöttük. Úgyhogy akkor a legközelebbi üzenetben majd arról fogok beszélni, hogy kiben lehetnek démonok, hogy ismerjük fel a jelenlétüket, honnan van az erő, amellyel felvehetjük ellenük a harcot, és hogyan használjuk ezt az erőt. De annyira eltelt az idő, hogy most már ezt nem folytatom. Mert kellene még egy 3-4 óra erre. Úgyhogy akkor legközelebb, jó? Most nem szavazzuk, nem tartunk erről szavazást, de egy dolgot ne felejtsetek el. Ez az utolsó ige, amit szeretnék felolvasni. Ezzel szeretném befejezni ma este, vagy ma reggel. Ez egy csodálatos igevers. Viszont azt mondja Jézus, ugye visszajöttek 70 tanítvány örömmel, és örültek. És azt mondták, hogy még a démonok is engedelmeskedtek nekünk a te nevedben. Ki tudták űzni a démonokat, hatalmuk volt fölöttük. És gyakran a hívők nagyon boldogok, amikor látják azt, hogy hatalmat kaptak a démonok fölött. De szeretném, hogyha ezzel fejeznénk ma be, mit mondott erre Jézus? Ne annak örüljetek, hogy a szellemek engedelmeskednek nektek, hanem annak örüljetek, hogy a nevetek fel van írva a mennyben. Tapsoljuk meg akkor az uraknak urát, és a királyok királyát. Dicsőség Istennek, amikor csak kimennek a démonok. De még e fölött is van valami, ami ennél sokkal szebb, sokkal hatalmasabb, sokkal nagyobb. Ez pedig az, hogy testvérem, akár férfi vagy akár nő, fel van írva a mennyben. És eljön a nap, amikor mindig ott leszünk az Úr jelenlétében. Úgyhogy adjunk dicsőséget ezért az Úrnak. Ti is, akik interneten néztek, adjunk dicsőséget ezért Istennek. És akkor 2 hét múlva fogom befejezni ezt. És áldjon meg mindenkit az Úr.